drága, balanca virága, öltözzettel új ruhába, anyánk napja hajnalába, illatosan zúgja az erdő, suszogja elő, üzenik a ágazomok, minden mindig nagyon boldog, édesanyám, jó nagymamám, a szeretetben ne terem, neked adom, édesanyám, köszöntelek anyáknak. Örömömben, velem voltál bajban, velem voltál, ha sírtam, velem, ha kacagtam. Meséltél és beszéltél, igazakat, szépet, kívántam, hogy a mesét sose érjen véget. Mit adtam én cserébe, te azt sose kérted, de talán a két szemem elárultad én.